2016. január 1-től csatlakozott hozzánk az apácaikkal, és szeretnék kérdezni, hogy mi figyelünk a karra. Nagy öröm a kampusz számára, hogy újabb komoly fejlesztések indulhatnak a Széchenyin. Összesen 810 milliót nyert az intézmény két KEOP programon. 680 millióból három eddig elhanyagolt épületet újítanak fel, további 130 millióból pedig napelemeket szerelnek több épületre, köztük az apácai kar tornatermére és főépületére, a központi kampusz laborjára és a móvári kar sportcsarnokára is. A mostani beruházásnak az a lényege, hogy három épület energiakorszerűsítéssel valósulhat meg ebből. Továbbá három épületen az integráció jegyében Moson-Magyaróváron, itt az apácai karon és a kampusz területén, a labor tetején pedig napkollektorok lesznek. Ez összességében közel 800 millió forintos beruházás jelent, amiből nyilván a leglátványosabb rész, az épületek felújítása az egyetem téren, az körülbelül 680 millió forintot jelent. Segítette, illetve könnyítette a munkát, hogy a Nemzeti Fejlesztési Minisztérium látja el ennek a programnak a szakmai felügyeletét, így nyilván győriként, államtitkárként tudtam abba segíteni, hogy ezek a források ide kerüljenek. Az egységes kinézet és a gazdaságosság, illetve a fenntarthatóság miatt évek óta keresték a lehetőséget ezekre a fejlesztésekre, most pedig meg is valósítják azokat. Az egyetem rektora szerint az különösen fontos, hogy az apácai kart is érinti a beruházás. Nem véletlenül pont itt állunk, mert ez megint egy üzenet számunkra, a külvilág számára, az apácas kollégák számára, hogy hát a csatlakozás óta most már több mint egy év eltelt, azért valljuk be és lássuk be, voltak még ott kétkedések, voltak bizonyos fajta félelmek, hogy hogyan is fog ez alakulni ez a dolog. Én azt hiszem, az elmúlt egy év mindenki számára megnyugtató módon megmutatta, hogy ez a csatlakozás ez egy hasznos, ez mindenki számára kibontakozás lehetőségét mutatja, és nem csak az egyéni karrier tekintetében, hanem a kampusz és az épület együttes formájában is. A két nyertes pályázat révén tavasszal már indulhatnak is a munkák, a tervek szerint pedig 2018 áprilisáig mind a hat épületnek el is kell készülnie. A Győri Egyetem ezzel egy újabb lépést tesz abba az irányba, hogy egy kívülbelül modern 21. századi szellemi központtá váljon.